Sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm mindannyiukat, ismerősöket és olyanokat is, akiket én talán még soha életemben nem láttam. Kazi Péter vagyok, a Smart QM Kft. Fejlesztési vezetője, és két-három szóban szeretném a mai programot, illetve az időbeosztást megosztani önökkel. Amint látják a képernyőn, a az élelmiszeripar aktuális kihívásai mentén fogalmazódott meg bennünk az az ötlet, hogy megszervezzük ezt a programot, de, amelyen a fenntarthatósági szabályok, az ESG törvény kapcsán, az EcoVadis értékelési keretrendszer, az önellenőrzési rendelet digitalizációja, valamint a NIS2 törvény, azaz a kiberbiztonsági szabályozás, miatt szerveztük ezt a mai napot, és a program legvégén egy-két olyan megoldást szeretnénk majd ajánlani önöknek, amelyek ezekre a kihívásokra adhatnak választ. Hozzávetőlegesen 60-70 perc a webinár időtartama, és az imént felsorolt menetrendben fogunk majd a témákkal foglalkozni. A mai program célja elsődlegesen az, hogy egy olyan rövid összefoglalót tartsunk ezekben a témákban, amelyben átfogó ismeretet nem fogunk tudni ilyen rövid idő alatt elmondani, de szeretnénk meggyőződni arról, hogy ezeknek a témáknak igenis van létjogosultsága az élelmiszeripari ágazatban, és hogy van igény arra, hogy foglalkozzunk ezekkel a kérdésekkel, és keressünk megoldásokat. Úgyhogy a későbbiek folyamán tervezünk témakörönként egy-egy külön webinárt szervezni ezekre a törvényekre, illetve azokra a megoldási lehetőségekre, amelyet ezek kínálnak. A mai nap előadói Kelemen Viktor, a Bureau Veritas Kft. Munkatársa, Csemák Katalin, aki szintén a Bureau Veritas Kft.-t képviseli, Pakai Anikó, a Smartcoin Kft. Ügyvezető igazgatója, és jó magam, szintén a Smartcoin Kft.-től. Az esemény célja, mint arról már egy néhány szóban említést tettem a legelején, az volt, hogy reagáljunk azokra a megkeresésekre, amelyek partnereinktől érkeznek befelé. Együttműködéseink során fölmerül számos olyan kérdés, akár az ESG, akár a NIS2, vagy az önellenőrzési rendelet digitális előírásaival kapcsolatosan, amelyet mi fontosnak tartottunk, hogy megoldási alternatívákat és válaszokat adjunk ezekre a kérdésekre. És a regisztráltak számából azt látom, hogy ez nem csak a mi ügyfeleinket, hanem nagyon sok olyan szakmabelit érdekel még, és gondoltam, hogy ha kezdeményezünk egy ilyen fajta kommunikációt, akkor itt tudunk tapasztalatokat is cserélni, illetve tudást megosztani. Ugye jött a jogszabályi megfelelési kényszer, rengeteg bizonytalanság van még mai nap is a jogszabályokkal szemben. Nem tudjuk, hogy a határidők mennyire kötelező érvényűek, hogy a szankciók mikor várhatóak, mikor kerülhet sor arra, hogy adott esetben, ha egy-egy jogszabályi előírás nem teljesít egy vállalkozás, akkor ezt a felügyeleti szerv szankcionálja. Úgyhogy emiatt is azt gondolom, hogy nagyon sokan kíváncsiak arra, hogy most hol tartunk. Persze mindannyiunkban ott van az elköteleződés a szakma iránt, hogy szeretnénk minél inkább megfelelni a vevőknek, a fogyasztóknak, illetve a hatóságoknak. A, aztán benne vagyunk javában az ötödik ipari forradalomban, és látjuk azt, hogy már most a régi megoldások nem föltétlenül hozzák azokat az eredményeket, amelyekkel fenntartható fejlődést lehet biztosítani a cégek életében.
illetve a fenntarthatóságnak az a fontos kérdése, amelyet annak idején az ESG kapcsán legelőször megfogalmaztak, hogy a jelen generációk igényeinek kielégítése ne korlátozza a jövő igényeire, jövő generáció igényeire vonatkozó lehetőségeket, és hogy ezt nagyon sok tekintetben célszerű figyelembe venni, mert hogy végesek az erőforrásaink, végesek a lehetőségeink, és hogy ez egy teljesen új szemléletmódot kíván el tőlünk. Mégis számomra talán a legfontosabb célja ennek a mai összejövetelnek az az, hogy segíteni szeretnénk mindannyian abban, hogy megtaláljuk a lehetőségeket ezekben a kihívásokban, és hogy ezáltal olyan versenyelőnyöket tudjunk biztosítani azoknak, akár a mi ügyfeleinknek, vagy a velük együttműködő partnereknek, akik időben fölkészülnek ezekre a kihívásokra. És akkor visszaugranék a programunkhoz, és én át is adnám a szót Kelemen Viktornak, aki az ESG törvény kapcsán a fenntarthatósági szabályozásokkal kapcsolatosan fog a, egy prezentációt megosztani önökkel. Viktor, kérek egy kis segítséget tőled. Igen. Oké, meg vagy. És akkor Én megpróbálom megosztani a képernyőmet. közben én leveszem az én megosztásomat, és akkor tied a fény. Működik már? Igen, a megosztás az még nem, de Aha, nekem azt írja ki, hogy megosztom, oké. de akkor ezek szerint nem látszik? Én látom, esetleg a kollégáktól kérnék egy visszajelzést. Látjuk mi is. Oké, Szilvi, Jó, köszi. szuper. Akkor most kirakom prezentáció módba. Most így jó? Tökéletes. Oké. Na, szeretettel üdvözlök én is mindenkit. Nagyon szépen köszönöm, Péter, a lehetőséget, hogy itt lehetek és beszélhetek erről a témakörről. Talán már nem az első alkalom, elég sok lehetőségem van mostanában erről beszélni, ami azért meglepő egy kicsit, mert egy-másfél évvel ezelőtt, amikor szintén hasonló témában már tartottam előadásokat, akkor azt hittem, hogy mostanra egy kicsit tovább lépünk már, de úgy tűnik, hogy a piac és a jogszabályalkotók hát nem teljesen döntötték el, leginkább a jogszabályalkotó, hogy akkor milyen ütemben és milyen irányban szeretnének menni. Úgyhogy én bízom benne, hogy ez a témakör, az ESG, mint kihívás a vállalatirányításban, ez egy kellemes felvezetés lesz a mai webinárhoz, és nem valami riasztó információ áradat. Akkor most, oké. Okay. Nem szeretném a bemutatkozást nagyon sokáig húzni. Én Kelemen Viktor vagyok, a Bureau Veritasnak a közép-kelet-európai Sales and Marketing igazgatója. Ez nagyjából Magyarország körül 7 országot fed le, tehát itt a mi régiónkat. A Bureau Veritasról csak két nagyon rövid mondatot mondanék. Az egyik, hogy a világ vezető tanúsító és hitelesítő vállalatcsoportja vagyunk, globális lefedettséggel. A tevékenységünk pedig minden esetben független harmadik félként megfelelőség ellenőrzése. És az elmúlt időszakban mint azt már említettem, leginkább a fenntarthatóság került a tevékenységünk fókuszába, és ezen belül is a fenntarthatósági tanúsítással, adatok, riportok hitelesítésével, illetve szakértői, tanácsadói támogatással segítjük az ügyfeleinket. A többit most nem fogom részletezni, ami rajta van a szlájdon, szerintem ennyi elég.
Jó, és akkor a bemelegítés témaköre. A, arról szeretnék beszélni, hogy ez az ESG kihívás, ez mit jelent a vállalatirányításunkra nézve, tehát mi, mint cég, mivel állunk szemben, mivel kell számolnunk, és milyen eszközök vannak a kezünkben. Kezdjük az elején egy nagyon kicsit távolabbról. Az ESG kihívásnak három fő területét látom én. Az első az mindenképpen a jogszabályi megfelelőség. Ugye ezek bár korábban önkéntes alapon mentek, de most már ugye jogszabályokon alapulnak, tehát nem kérdés, hogy a ránk vonatkozó jogszabályoknak minden esetben meg kell felelni. Ami az egyéb jogszabályokhoz képest talán egy kicsit komplikálja a dolgot, hogy az ESG-t érintő jogszabályok nagyon komplex követelményeket tartalmaznak, illetve kiterjesztik a felelősséget is, ami azt jelenti, hogy mostantól ilyen területen nem csak a saját tevékenységünkért és működésünkért vagyunk felelősek, hanem egy felelősek vagyunk a beszállítóinkért is, sőt bizonyos esetekben felelősek vagyunk a termékeink, szolgáltatásaink teljes életciklusáért. És ha ez még nem lenne kellően elég kihívás, akkor ezeknek a jogszabályoknak a változékonysága is itt van még. Tehát egyre másra jelennek meg újabb jogszabályok, bizonyos jogszabályok szigorodnak, de ezen túl még olyan is előfordul, hogy könnyítenek bizonyos jogszabályi követelményeken, tehát mondjuk úgy, hogy egy kicsit kaotikus a helyzet. Nagyon kell figyelnünk, hogy tudjuk, hogy minek kell megfelelni. A második terület az pedig az, hogyha ugye meg akarunk felelni ezeknek a jogszabályoknak, akkor ahhoz, hogy ezt meg tudjuk tenni, ki kell építeni a cégünkön belül egy ESG rendszert, amihez pedig erőforrásokat, célokat, eljárásokat és monitoring rendszert kell hozzárendelni. Ez pedig pénzidő és energia. És itt kapcsolódunk a következő területhez, ami a profitabilitás kérdése. Tehát ahhoz, hogy úgy kellene ezt a rendszert kiépíteni, hogy megfeleljünk a jogszabályoknak, hogy mindeközben a profitabilitásunk lehetőleg ne sérüljön. Mert vannak tulajdonosaink, vannak befektetőink és finanszírozók, akik részéről pedig ez az elvárás. Nyilván az is minimális elvárás, hogy minden jogszabálynak megfeleljünk, de lehetőleg próbáljuk meg ezt úgy megoldani, hogy a profitabilitás ne sérüljön. Tehát nagyjából kicsit távolabbról innen indulunk. És akkor lépjünk egyel közelebb, mert ugye mondtam, hogy nem üres kézzel állunk a kihívások előtt. Itt ezen a dián mondjuk egy átlagos termelővállalatnak a különböző működésének a különböző területeit látjuk, de az ESG szerint csoportosítva. A halvány mappákkal lehet látni, hogy environmental, social és governance kategóriákba vagy csoportokba van csoportosítva a többi. Hogyha megnézzük bal oldalról indulva a zöld területeket, az egyik az energiafelhasználás, a másik pedig a karbonkibocsátás témaköre, ezek tartoznak a klímaváltozáshoz, aztán ha ehhez hozzájön a felelős termelés és a felelős beszerzés, akkor megkapjuk a fenntartható beszállítói láncot. Általában erre a négyre szoktunk körkörös gazdaságként hivatkozni. Ehhez jönnek hozzá a különböző jelentések, munkaegészség és munkabiztonság és társadalmi elszámoltathatóság témái. Ezzel fedjük le a teljes társadalmi felelősség területét. És mindezt úgymond körbeöleli a governance oldalról az etikus és jogszabályoknak megfelelő működés. Ezeknek a területeknek látjuk kisbetűvel
felsorolva a vállalatirányítási eszközöket, amik a fenntarthatósági törekvéseinket tudják támogatni. Amit érdemes esetleg észrevenni, hogy ugye látunk különböző ISO szabványokat, Valahol elkezdték venni. látunk különböző irányítási rendszerszabványokat felsorolva, energiagazdálkodás, környezeti irányítási szabvány, munkaegészség, munkabiztonság, stb. Viszont összességében ezek az eszközök nem csak minőségirányítási rendszerszabványok, hanem vannak köztük szakértői számítások, elemzések, tanulmányok, illetve hitelesített adatok és riportok. Amit még érdemes tudni, hogy akkor is, hogyha nem egy szabványról, tehát mondjuk egy ISO szabványról beszélünk, akkor is ezek mögött, az eszközök mögött mind szabványok állnak. Tehát számításokat is, elemzéseket is szabványok alapján kell készíteni. Sőt, hitelesítenünk és tanúsítanunk is szabványok alapján kell. És azt még hozzá tudom tenni, hogy ezeken a területeken, ezeknél az itt kisbetűvel felsorolt eszközöknél a Bureau Veritas tud segíteni. És akkor ezek voltak tehát az alapvető kihívások, meg az eszközök. És akkor nézzük meg a törvényi hátteret, hogy mi az, ami maga a kihívás alapját képezi. Én itt nem egy teljes törvény vagy jogszabálycsomagra fogok kitérni, kizárólag a CSRD-ból és az ESG törvényből indulnék ki. Ezek a legalapvetőbb, illetve mondjuk úgy, hogy ez a CSRD az alapja az ESG jogszabályoknak, és a többi az nagyságrendileg e köré épül. Jó, a CSRD, a Corporate Sustainability Reporting Directive, annak még egy pillanatra visszaugrok. Annak az a lényege azért direktíva, mert ez egy olyan európai jogszabály javaslat, direktíva, ami önmagában nem kötelező érvényű, akkor válik kötelező érvényűvé, amikor a tagállamok a saját jogrendjükbe implementálják, bevezetik, és akkor az ő abban a tagállamban működő vállalatokra ez kötelező érvényű lesz. Függően attól, hogy ugye méret és egyéb kondíciók szerint vonatkozik-e rájuk. Az ESG törvény, az pedig ennek a CSRD-nak a Magyarországon implementált verziója, tehát ugyanannak kell lennie, mint a CSRD-nak, ugyanarra a követelményrendszerre kell vonatkoznia. Az Omnibus, az pedig a CSRD-nak a legújabb, mondjuk úgy módosítása, ez pedig egy könnyítés. Ezt mostanában fogadták el, és ez több területen is könnyítést jelent a korábbi jogszabályi követelményekkel szemben, mégpedig azért, mert azt gondolja az EU, bizonyos piaci visszajelzésekre alapozva, hogy egy kicsit túlizmosra sikerült a CSRD jogszabálynak az átmeneti időszakra vonatkozó része, és itt tettek némi könnyítést, tehát hogy milyen lépésekben, milyen hatállyal, kikre alkalmazandó a jogszabály. Önmagában maga a jogszabályi követelmények olyan nagyon sokban nem változnak, inkább az, hogy ki milyen lépésekben, mikortól lesz kötelezett. Én itt ezt úgy csináltam meg, hogy 4 slide szól erről, de az idő hiánya miatt nem fogok sokat beszélni ezekről, csak egy-egy mondatot, hogy mi az a 4 terület. Ugye az első az a törvény hatálya. Itt annyiban van könnyítés, hogy csak bizonyos meghatározott ágazatokban működő vállalatokra vonatkozik a jogszabály.
amelyeknek a nettó árbevétele meghaladja a 90 milliárdot, és az átlagosan foglalkoztatottak száma az 500 fő. Ez korábban 20 milliárd és 250 fő volt, tehát látszik, hogy lényegesen szűkítették a kötelezettek körét. A második módosítás az ESG beszámolóra vonatkozik. Itt az van, hogy azok, akik kötelezettek, 2024-es évre a fenntarthatósági célú átvilágítási folyamatukat nem kell auditálniuk, illetve az ESG beszámolójukat és az ESG tanúsítványokat nem kell megküldeni a hatóságnak, illetve nem kell közzétenni a honlapon. Aztán a KKV-k esetében is van könnyítés. Itt 2027. június 30-ig a mikro- és kisvállalkozásoktól ESG adatszolgáltatás nem kérhető. A középvállalkozásoktól kérhető, de nem kötelezhetőek rá. És aztán van a kockázatok minimalizálását érintő terület, vagy változás. Ez a beszállítói láncra vonatkozik, azon belül is a problémás beszállítókra, akik fenntarthatósági teljesítményük szempontjából problémásak. Ilyen esetben a korábbi törvény azt írta elő, hogy 3 hónapra fel kell függeszteni az együttműködést velük, és hogyha nem változik ez a helyzet, akkor meg is kell szüntetni az együttműködést. Itt ez a 3 hónap 30 napra csökkent, és abban az esetben, hogyha a korrekciós intézkedések megtételét követően sem javul a helyzet, tehát nem szűnik meg a probléma, vagy a megegyezett ütemterv szerinti határidő letelik, és a helyzet nem változik, vagy akkor, hogyha a vevőnek a beszállítójával szemben nincsen más, ennél kevésbé szigorú, de még mindig hatékony eszköz a kezében. Akkor kell ezt alkalmaznia, és 3 hónap helyett 30 nap. Tehát ezek a lényeges változások, amik vannak. Tehát itt egy kicsit több időt is kapnak a felek, vagy a kötelezettek. Szűkül a körük, és több idejük van felkészülni, és ráadásul bizonyos követelményeknek nem is kell megfelelni. Jó, de akkor nézzük, hogy mik ezek az alapkövetelmények. Itt most arról fogok beszélni, hogy hogyan néz ki maga az a folyamat, milyen lépésekből áll, hogy mit kell nekünk tenni, ha meg akarunk felelni ennek a jogszabálynak. Ezek tehát olyan alapok, amik nem változtak. Mondjuk úgy, hogy a folyamat egy adminisztrációs résszel kezdődik, ami gyakorlatilag az alapja az egész megfelelésünknek. Ez pedig az, hogy meg kell fogalmazni a működési modellünket, meg kell határozni a fenntarthatósági stratégiánkat, ehhez célokat kell hozzárendelni, és meg kell határozni az irányelveket is. És ezt meg kell tenni mindhárom pillér esetén, az E, az S és a G pillér esetén is. Azután azonosítanunk kell az érdekelt feleket, akik részt vesznek a fenntarthatósági folyamatban, vagy mérésben, vagy megfelelésben. És miután azonosítottuk ezeket a feleket, be kell őket vonni a folyamatban, és megfelelőképpen képezni kell őket. Nagyon fontos, és kiemelném itt a képzésnek a fontosságát. Általában mindig minden projekt esetén a résztvevőket tájékoztatni kell, informálni, a tréningek nagyon fontosak, de itt ez egy olyan terület, hogy ez kiemelten fontos. Nagyon fontos, hogy mindenki, aki érintett, a saját szintjéig, amilyen szintig ő érintett, tudja, hogy mi a feladata, mi a felelőssége, mi a teendője, és hogy miért. És hogy hogyan kapcsolódik ez a nagyobb egészhez. Aztán a következő az, hogy el kell készíteni a kettős lényegességi elemzést.
egy változás még az ESG törvényben, hogy ezt mostanra már csak simán lényegességi elemzésnek hívják. Hát nem tudom, mekkora segítség ez, hogy elhagytuk a nevéből a kettőst, már pedig ez tényleg egy kettős lényegességi elemzés, és itt azt kell egyébként felmérnünk, azonosítanunk kell minden negatív és pozitív hatást, amivel a működésünk során a környezetünkre hatással vagyunk. Ez az externália. És ami miatt ez kettős lényegességi elemzés, hogy azonosítanunk kell azokat a lényeges hatásokat is, amelyek a klímaváltozás oldaláról vagy következtében hatással vannak a mi működésünkre. Ezek az internaliák. Tehát ez egy oda-vissza hatás mátrixnak az elemzése. Aztán ezek alapján kockázatértékelést és kezelést kell végezni, kiemelt mértékben a beszállítói láncban. Ezen belül fenntarthatósági átvilágítási eljárást is szükséges csinálni. Ez a rész ez annyira fontos, hogy az átvilágítási eljárásra erre egy külön európai direktíva van, ez a CSDDD, Corporate Sustainability Due Diligence Directive. Erre is ugye említettem, hogy egy kis kedvezmény jött, hogy 24-re vonatkozóan ezt nem kell auditáltatni, ezt a folyamatot, de egyébként ez az eljárás a folyamaton belül az, amit külön is auditáltatni kell, úgyhogy a kockázatértékelés és kockázatkezelés kiemelt témakör. Aztán kezdődhet az adatgyűjtés. Azok alapján, hogy milyen lényeges hatásokat azonosítottunk a kettős lényegességi elemzésben, elkezdjük gyűjteni az adatokat. Ehhez meg kell határozni az adatpontokat, azokat az adatokat el kell kezdeni pontosan mérni, majd ezeket elemezni kell. És ezek az alapján, az adatelemzések alapján fogunk tudni intézkedéseket hozni a működésünkre vonatkozóan, aminek következtében várhatóan a fenntarthatósági teljesítményünk javulni fog. Ugye ez a célja ennek az egésznek. És akkor erről az egész projektről, az egész tevékenységről riportot kell készíteni. És itt is meg van adva a CSRD szerint, hogy az ESRS szabványoknak megfelelően kell a riportot elkészíteni. Ezt nem kell nagyon megijedni tőle, leírja, hogy milyen formában és milyen tartalommal, mire vonatkozóan kell riportot készíteni. Bár ez egy hosszú és részletes dokumentum, de legalább tudjuk, hogy mit hogyan kell csinálni. És aztán a riportot tanúsítatni kell független harmadik fél által, majd ezt a tanúsítványt és a riportot fel kell tölteni a hatóság részére. Így néz ki tehát a teljes folyamat onnantól kezdve, hogy elkezdjük az utat, és hogy megvan az első riport. Ez elvileg a riport feltöltés az első év végére szükséges. Oké, eddig azokról beszéltünk, hogy mi a teendő akkor, hogyha valaki a törvény hatálya alá esik. Akkor mindezekkel számolnia kell. Oké, de mi van azokkal, akik nem kötelezettek? És ráadásul most beszéltünk arról, hogy jó néhány, hogy ugye szűkítették a kötelezettek körét, tehát fellélegezhetnek azok, akik eddig azt gondolták, hogy szembesülnek ezekkel a kihívásokkal, vagy nem. Vannak bizonyos áthatások. Tehát aki nem CSRD vagy nem ESG törvény kötelezett, nyilván annak ugye nem kell riportolnia. De azt tudni kell, hogy azok a nagyvállalatok, akiknek riportálniuk kell a saját negatív hatásaikról, ezeknek a negatív hatásoknak a 90%-a a beszállítói hálózatukból származik. Tehát ők, ha a saját működésüket mondjuk úgy kerítésen belül megpróbálják javítani, akkor a
teljes riportálandó teljesítményüknek a 10%-ára van hatásuk. A negatív hatások 90%-a a beszállítói láncból származik. Ez pedig azt jelenti, hogy mivel szeretnék, nagyvállalatokról beszélünk, ők szeretnék évről évre javítani a teljesítményüket, nyomást fognak helyezni a beszállítói láncukra, hogy a beszállítóik is évről évre javítsák a saját teljesítményüket, és így gyakorlatilag automatikusan javul a riportáló vállalatnak az eredménye is. Ez tehát azt jelenti, hogy előnyt fognak élvezni azok a beszállítók, akik a fenntarthatóság területén jól teljesítenek. Versenyelőny származik majd belőle. Hogyan dől ez el, hogy valaki jól teljesít, vagy nem? Ennek a felmérése egy kérdőív és egy nyilatkozat formájában történik. Tehát kérdőívet és nyilatkozatot fognak kiküldeni az adatokat kérő vállalatok, és gyakorlatilag önkéntesen nyilatkozik a saját teljesítményéről, vagy riportál a saját teljesítményéről a beszállító az ő vevője részére, és aztán azt elküldi neki. Erre mondhatja a vevő, hogy oké, de hát messziről jött ember azt mond, amit akar. Erre vonatkozik a kockázatkezelési eljárás. A beszállítói láncotban a kockázatot a fenntarthatóság szempontjából a működési kockázatot kezelniük kell, és itt, hogyha kockázatos kategóriába kerül valaki, akkor ott harmadik feles ellenőrzés történhet. Tehát a válasz a kérdésre, hogy mi van azokkal, akik nem CSRD vagy ESG kötelezettek, azt jelenti, hogy habár nem kell közvetlenül riportolniuk, de meg fogják kapni a fő kérdéseket a nagy vevőiktől arra vonatkozóan, hogy ők milyen területen, milyen eredménnyel bírnak, és hogy mit tesznek, hogy javítsák a teljesítményüket. Jó, tehát azért van egy kis átfedés a kötelezettségekben, nem is kicsi. Viszont, és eljutunk itt a jó hírhez, akinek vannak az ESG területre vonatkozó, tehát környezetvédelmi, munkavédelmi, energiahatékonysági, stb. ISO szabványai, azoknak maga a rendszer már megvan. És ezzel, hogy a rendszer megvan, a CSRD és az ESG törvény általi kötelezettségeket vagy követelményeknek a 80-90%-át lefedik. És ha ebből indulunk ki, manapság azért egy normálisan működő vállalat már nem ijed meg egy ISO szabvány bevezetésétől. Tehát abban az esetben is, hogyha tegyük fel, még nincsen bevezetett ISO szabványa, azért tudja, hogy nem kell életeket áldozni azért, hogy ez megvalósuljon. És egy ISO rendszer képes lefedni egy ilyen ESG követelményrendszernek a 80-90%-át. Mondhatjuk, hogy ez viszont óriási mák, mert ugye sok vállalatnak vannak ISO szabványai, de valójában ez nem szerencse kérdése, pontosan azért nem, mert a CSRD jogszabály az kifejezetten az ISO szabványok struktúrájára épült, arra lett létrehozva. És mégpedig azért, mert az ISO szabványoknál jobb vállalatirányítást támogató rendszert nem nagyon találtak ki, tehát miért változtassanak valamin, ami jól működik. És még egy jó hír, az az, hogyha mint oly sok más esetben, ez esetben is minden kezdet nehéz, de ha egyszer bevezettük ezt a rendszert, egyszer kialakítottuk az adatpontokat, akkor onnantól kezdve már a következő években, a hétköznapi életünkben nem fog ez ilyen mértékű kihívásként megjelenni. Nem fog már olyan jellegű napi problémát okozni, mint a legelején, amikor kialakítjuk a rendszert. Úgyhogy
Nem kell megijedni. Utolsó mondatként, hogyha bármilyen területen, de még inkább fenntarthatóság területén, ha tanúsítás, hitelesítés vagy szakértői támogatásra van szükség, akkor gondoljanak a Bureau Veritasra. Péter, én ennyit szerettem volna elmondani. Nagyon szépen köszönöm. Én is köszönöm, Köszönjük. hogy megosztottad velünk ezeket az ismeretanyagokat és tudást. Én biztatok mindenkit arra, hogy ha ilyen jellegű kérdés van, akkor az elérhetőségeken keressétek, vagy keressék Viktort, és megkérdeztem Viktort még a webinár előtt, az itt bemutatott prezentációkat és a készült videót is utólag meg fogunk osztani minden résztvevővel, úgyhogy abban az elérhetőségeket is közvetlenül megtalálják. És akkor közben én kérem, hogy Katalin, Igen, itt vagyok. ha itt vagy, Igen, itt vagyok. akkor vedd át a szót tőlem és Viktortól, és akkor EcoVadis témában kérlek osszd meg velünk néhány olyan fontos információt, amivel többnek érezhetjük magunkat. Üdvözlök mindenkit, Csamár Katalin vagyok, én is a Bureau Veritas csapatát erősítem, szakértői tanácsadói csapatának vagyok a tagja, és az EcoVadis az egyik olyan terület, amivel foglalkozom így a Bureau Veritas keretein belül. Az EcoVadis alapvetően, ugye, amit Viktor is előadott, a fenntarthatósághoz kapcsolódik, és ehhez kapcsolódóan szeretnék egy-két gondolatot megosztani a saját tapasztalataimmal kapcsolatban. Ugye alapvetően, ahogy Viktor is jelezte, a beszállítók, tehát a vevőkön keresztül a kisebb vállalatokhoz is megérkezik követelményként a fenntarthatósághoz való megfelelés. Az EcoVadis tulajdonképpen egy kérdőívrendszer, amit ugye egy független szervezet, tehát az EcoVadis szervezete működtet, és ezen a felületen kaphatunk értékelést ugye a fenntarthatósági, tehát az ESG teljesítményünkről. Az a tapasztalat, hogy vannak olyan iparágak, így az élelmiszeripar is jelentősen érintett ebben a területben, nekem is van több olyan partnerem, aki nagy vevőjén keresztül az EcoVadis-t választotta azon felületnek, amelyen keresztül nem önkéntes kérdőívekkel vagy nyilatkozatokon keresztül, hanem az EcoVadis felületén keresztül próbálja meg értékelni, minősíteni a beszállítóit. Annyi különbség van alapvetően egy önmagában adott nyilatkozat, illetve kérdőívek tekintetében, hogy az EcoVadis esetén egy felületet biztosít maga az EcoVadis, amellyel ugye az adott üzletágra, iparágra, testre szabott kérdőívet kell kitölteni. A kérdőívhez viszont egy nagyon komoly követelmény az, hogy a kérdőív angolul áll rendelkezésre. Ez az angol kérdőív azért sok vállalatnak óriási kihívást jelent, és hozzáteszem azt is, hogy amennyiben például oldalfordítást alkalmazunk, akkor többszörösen tapasztaltam azt, hogy sajnos nem minden esetben megfelelő fordítás jelenik meg. Tehát azt gondolom, hogy például az EcoVadis esetében az egyik kihívás az, hogy a dokumentáció, illetve a dokumentációhoz kapcsolódóan az angol nyelvet biztosítani szükséges. Illetve a másik része az EcoVadis minősítés, amikor ilyet szeretnénk szerezni, akkor ugye alapvetően úgy működik, hogy a dokumentumokat azt fel kell tölteni, amelyek igazolják azt a működést. Tehát az általános kérdőívek, illetve általános nyilatkozatokkal szemben itt a valódi működés dokumentumait kéri csatolni az EcoVadis felületére, amelyet szakértők értékelnek, elfogadnak vagy visszautasítanak az adott ponthoz kapcsolódóan. Alapvetően, amit Viktor is jelzett, hogy valójában tényleg nagyon erős hangsúlya van, hogy tanúsítottak legyünk, tehát szabályozott legyen a társaság, illetve egy másik hangsúlyos rész az etika, illetve az üzleti etika, amely jelentősen befolyásolják azt, hogy milyen minősítést szerezhetünk ezen a területen.
Alapvetően ténylegesen igaz az, hogy a szabályozott társaságok jelentősen, tehát kiemelkedő minősítést kaphatnak, és ez egy nagyon fontos kérdés. Természetesen azért a szabványok szempontjából nem tartalmazott részekkel is hangsúlyt kell fektetni, mint ez etika, üzleti etika. Nagyon fontos, hogy dokumentumokat kérnek, és illetve ami kihívást jelent, ugye nyelvi változatokat, illetve megfelelő fordítás biztosítására szükség van, megfelelő minőségű dokumentumokra. Alapvetően az EcoVadis nem csak követelményként jelenhet meg ugye a vevői oldalról, hanem lehetőségként is, mint eszköz ilyen szempontból, hiszen amennyiben ugye valaki egy ilyen minősítésre jelentkezik, akkor a minősítésen különböző szinteket lehet elérni. Ugye abban az esetben, hogyha elérünk egy szintet, egy megadott százalékot, ami 60% alatt van ebben a százalékos rendszerben, akkor ugye a százalékot magát lehet megjeleníteni, és ezen kívül ugye van bronz, ezüst, arany, illetve platina minősítés az EcoVadisnak, amely ugye a fenntarthatóságban való fejlettségét mutatja meg a társaságnak. Ebből következően idézőjelben ez az, amiről beszélt korábban is, hogy ugye ez egy előnyként is megjelenhet, amennyiben ugye a vállalat vállalja önként, hogy például ilyen minősítésen részt vesz, hiszen mutatja egy független szervezet által megvizsgálva a dokumentációkon keresztül, hogy a cég mennyire érett a fenntarthatóság, illetve az ESG témák tekintetében. Természetesen egy kisebb vállalat esetén ez egy jelentős kihívás, de a törvényi, illetve a nagyvállalati oldalról megérkező igények alapján egy jó lehetőség is, hogy idézőjelben a fejlődést megtegyük. Úgyhogy alapvetően itt a legfontosabb információ az, hogy dokumentált eljárásokat, szabályokat kérnek maga az EcoVadis, illetve ezek a dokumentumok érdemi, tartalmi elemek alapján vannak tehát itt tényleg nem önmagunk bevallása van csak. Ezért van az, hogy a gyakorlati tapasztalat az, hogy egy kérdőív beküldése után nagyjából az értékelés, maga a kérdőív értékelése 1 hónapot vesz igénybe. Illetve az is tapasztalat, hogy alapvetően az 1 hónapos kitöltés, hogyha valaki először tölti ki ezt a kérdőívet, akkor erre nem elegendő. Úgyhogy maga az EcoVadis, mint lehetőség, az élelmiszeriparban is egyre több vállalatnál jelenik meg, idézőjelben a vevői oldalról a tapasztalatok szerint, illetve a másik része a dolognak, hogy erre való felkészültség, illetve ezen való sikeres teljesítés egy nagyon jó lehetőség abban, hogy bemutassuk majd a saját vevőinknek, illetve a versenytársaknál versenyelőnyt szerezzünk a fenntarthatóság szempontú versenyben. Én alapvetően csak ennyit szerettem volna az EcoVadisról mondani, mert azt gondolom, hogy igazából, mivel testre szabott minden kérdőív és minden vállalatnak egyéni struktúrája van, az a tapasztalat, hogy az első körben érdemes vagy lehetséges tanácsadókat ebben a kérdésben igénybe venni. Ebben az esetben a Bureau Veritas szívesen áll a partnerei rendelkezésére, hogy segítse ezeket a kérdőíveket, illetve ezeknek a kitöltését, illetve az első ilyen megmérettetésen a társaságokat. Nagyon szépen köszönöm, Katalin, és elfelejtettem Viktor előadása után mondani, hogy bárki, akinek akár Katalinhoz vagy Viktorhoz kérdése van, akkor azt nyugodtan a chatbe ossza meg, akár nyíltan, akár közvetlenül is, vagy hogyha fölmerülnek kérdések, és erre szeretnének választ kapni, akkor e-mailben is nyugodtan megtehetik ezt. Oké, köszönöm szépen Katalinnak az összefoglalót, és akkor közben Anikó, Pakai Anikó, kolléganőm, aki a következő előadó lesz. Köszöntünk, Anikó, és már meg is osztottad a prezentációt. Átadom a szót, Anikó, az önellenőrzési rendelet kapcsán próbál bennünket képbe hozni. Sziasztok, üdvözlök mindenkit!
Pakai Anikó vagyok, élelmiszertechnológus mérnök, a Szegedi Élelmiszeripari Főiskolán végeztem, én azóta minőségi tanácsadással foglalkozom, és hát a joggal annyi a kapcsolatom, hogy tavaly elvégeztem a Szegedi Jogi Karon az élelmiszer jogi szakok leveles mérnöki ott, és azóta már nézem a jogi rendeleteket, és most szeretném nektek bemutatni az önellenőrzési tervvel kapcsolatos rendeletet, amit még 2017-ben hozott a Földművelésügyi Minisztérium, ez 2018. január 1-től volt kötelező, és ezt módosították 2023-ban. A rendeletről annyit kell tudni, hogy maga az önellenőrzési terv az nem egy új keletű dolog. 2017-es rendelet már előírta, hogy minden élelmiszer vállalkozásnak kötelezően önellenőrzési tervet kell elkészítenie és bemutatnia a hatóságnak. A hatóság ezt évről évre bekérte, megnézte, jóváhagyta, és igazából ennyi volt. A 23-ban az új rendelet már konkrétan fogalmazott, hogy nem csak élelmiszervállalkozókra vonatkoztatta ezt a rendeletet, hanem a digitális önellenőrzési rendszert a közepes és az attól nagyobb vállalkozóknak. Mivel sem a hatóságtól nem kapunk információkat, így maga csak ez a két rendelet áll rendelkezésünkre. A Nébik honlapján azóta útmutatók és követelményi előírásokat láthatunk, igazából én is ebből próbáltam. Úgy készítettem el a diasoromat, hogy ilyen narancsárga aranybetűkkel próbáltam jelölni a 23-as újabb rendeletnek a plusz újdonságait, és a 2017-es alaprendelet alapján megyek végig. A fogalom meghatározást egészítették ki, hogy már meg kell határoznunk az önellenőrzést végző személyt is, akinek nevét és beosztását is önellenőrzési tervben meg kell adnunk. Fontos, hogy említ egy bizonyos nyomonkövetést a rendelet, de ez nem téveszthető össze a termék előállítása során a nyomonkövetéssel. Itt a rendelet csak az önellenőrzés dokumentációján jelenti. Maga az önellenőrzési rendszer pedig a tervnek az elkészítését és annak a végrehajtása során elkészült dokumentumok összességét jelenti. A 2004 évi 34-es törvény határozza meg, hogy mi az, hogy kis- és középvállalkozás. Ebből tudhatjuk, hogy a rendelet csak az 50 fő fölötti cégekre kötelező, és fontos, hogy figyelembe kell vennünk a KKV-k meghatározásánál a kapcsolt és a partnervállalkozás. Tehát, ha egy több telephelyes, még egy 3 telephelyen rendelkező élelmiszeripari cégről beszélünk, ahol a létszám mondjuk minden egyes telephelynél csak 20-20, akkor is össze kell adnunk a létszámot, és így már az 50 fő feletti létszám esetében kötelező érvényű a rendelet. Az önellenőrzési tervet meghatározza már a 2017-es rendelet is, hogy minimum mit kell tartalmazni. Az önellenőrzési tervnek egy felölelt időszakát kell meghatároznunk, ez általában 1 év. Az önellenőrzés során alkalmazott módszert, az igazolás módját, a keretkezett dokumentum megőrzés helyét és idejét, az ellenőrzés tárgyát, az ellenőrzött követelményeket, az ellenőrzés időpontját, gyakoriságát, illetve hogy az ellenőrzésnek és a mintavételnek hol a pontja. Itt egészül ki a 2023-as rendelet, hogy az önellenőrzést végző személy nevét és beosztását is meg. Illetve amikor az önellenőrzési tervet elkészíti a vállalkozás, akkor a vállalkozás tevékenységének a leírását is tartalmaznia. Amikor az önellenőrzési tervet elkészítjük, akkor a rendelet kéri, hogy figyelembe kell vennünk a vállalkozás tevékenységét, méretét, az előállított termékünk a jellegét, mennyiségét, annak az élelmiszer kockázatát, illetve hogy a társaság a termékét helyi, regionális, országos vagy nemzetközi
piacra szánja. Az önellenőrzési terv elkészítésekor figyelembe kell venni, hogy vannak minőségirányítási rendszerek, ilyen az IFS, BRC, ISO 22000 vagy KHTCP, vannak ágazati szabványok, jó higiéniai útmutatók, névig honlapján található egyéb útmutatók. Az önellenőrzés során a rendelet előírja, hogy milyen módszereket lehet alkalmazni. Ezek a módszerek lehetnek érzékszervi vizsgálatok, például egy készterméknek a szín, íz, illatállomány vizsgálata. Vannak mért és észlelt eredmények, például amikor hőmérsékletet mérünk, vagy páratartalmat. Itt nagyon fontos, hogy ha kritikus kontrollponthoz, vagy ellenőrzési ponthoz kapcsolódik ez a mért eredmény, és nem megfelelő, akkor egy automatikus nem megfelelőségi jelentést, tehát korrekciós intézkedést kell létrehozni. A mintavétel és laboratóriumi vizsgálatok is lehetnek ilyen módszerek, ezek lehetnek saját laborértékek, vagy külső laborjegyzőkönyvek, amiknek a feltöltését bizonyítékként töltenünk ebbe a digitálisan ellenőrzési rendszerbe. Ezeknek a dokumentumoknak, feljegyzéseknek ellenőrzése, azoknak az értékelése, elemzése, például akár egy dolgozó egészségügyi alkalmassági vizsgálata, vagy egy kártevő elleni védekezés munkalapja, amit meg kell néznie a felelős embernek, és ha szükséges a beavatkozás, akkor szintén egy autonóm nem megfelelőség indítani. A rendelet előírja a vevők, vásárlók panaszainak a kivizsgálását és annak elemzését. Ez ugye nekünk lefordítva a reklamációkra és a reklamációs rendezést jelenti. A rendelet előírja azt is, hogy amennyiben az élelmiszervállalkozás már működtet bármilyen élelmiszerbiztonsági minőségirányítási rendszert, vagy jó higiéniai gyakorlatra alapuló mutatókat alkalmaz, akkor az során keletkezett, a rendszer működtetése során keletkezett dokumentumok teljes mértékben megfelelnek a digitális önellenőrzési rendszer követelményeik, tehát nem szükséges új dokumentációt vagy egy új rendszert létrehozni és működtetnie a társaságnak. Az új rendeletben már csak elektronikus formában fogadja el a dokumentumokat. Ezt az első rendelet még 1 évig kérte, hogy őrizzük meg, az új 2023-as rendelet már 2 éves megőrzést kér, és az új rendelet már egy olyan dokumentációs rendszert kér, ami utólagos ellenőrizhetőséget biztosít ugye a hatóság számára. Illetve a 2023-as rendelet 2 új bekezdéssel egészült, amiben is meghatározták, hogy ha elektronikus formában történik az önellenőrzési rendeletnek, vagy a önellenőrzési rendszernek a dokumentumok kitöltése, akkor ennek az informatikai rendszernek meg kell felelni a NÉBIK honlapján közzétett feltételeknek, tehát alkalmas legyen a rendszer, hogy a hatóság távolról vagy helyszíni ellenőrzés során hozzáférjen a feljegyzésekhez. Illetve az új rendelet azt lehetőséget megadja, hogy a kis és mikrovállalkozások, ugye, akik nem tartoznak a rendelet hatályba alá, ettől eltérő informatikai rendszert is alkalmazhatnak. Az új rendeletben a kis és középvállalkozásoknak van egy olyan lehetőségük, hogy önellenőrzési együttműködési megállapodást a NÉBIK-kel. Ez a megállapodás ez önkéntes, egy meghatározott időtartamra szól, és ekkor az élelmiszer vállalkozó vállalja, hogy a megállapodásban rögzített időközönként csupán elektronikus módon, de tájékoztatja őket, feljegyzéseit rendelkezésre adja a NÉBIK felé, és a NÉBIK azt vállalja, hogy amit évente kockázat alapú besorolást készít az élelmiszeripari vállalkozásokról, ott egy alacsonyabb kockázati besorolást kap a vállalkozás. A digitális ellenőrzési rendszer úgy indul, hogy egy regisztrációhoz kötött, és az élelmiszer vállalkozás felhasználóitól kell ez a rendelet előírja, illetve a NÉBIK útmutatói előírják, hogy a felhasználók azonosításánál kell a felhasználó nevét, a felhasználó teljes nevét, jelszavát, aláírását, e-mail címét, telefonszámát, és hogy melyik vállalkozásnál dolgozik az ellenőrzést a felhasználó, ezeket mind-mind biztosítanunk kell. A rendelet 4 típusú felhasználót különböztet meg.
a rendszer adminisztrátora, ő például egy ügyvezető, aki teljes jogkörrel rendelkezik az adatok és a funkciók. Van egységadminisztrátor, például ő egy minőségügyi vezető, vagy egy élelmiszerbiztonsági vezető, aki az adott élelmiszer vállalkozásban teljes jogkörrel rendelkezik az adatok felett, illetve rendszerfelhasználók és az egység jogaival. Van rendszerfelhasználó, aki maga a dokumentum felelős, aki elkészíti a jegyzéseket és az ellenőrzéseket végzi, illetve a negyedik felhasználó típus maga a hatóság, külső ellenőrzést végző felhasználó, neki jogköre van az elkészített önellenőrzési naplók betekintésére, de már korlátozott funkciói vannak a rendszer felhasználásánál. Az elkészült adatlapok, feljegyzések kizárólag digitális úton a felvétel helyszínén valós időbe kell, hogy készüljenek. A későbbiekben még nagyon fontos lesz. A rendelet előírja, hogy milyen adattípusokat kell gyűjtenünk az önellenőrzésünk során. Ezek az adattípusok lehetnek felelősséget bizonyító, akár igen, nem, nincs adat vagy megjegyzés. Ezek lehetnek határértékek, hőmérséklet, idő, ez főleg az kritikus az elvárt határértékeknél fontos. Lehetnek határidők, ez jelentheti akár a feladatok elvégzésének határidejét, akár az alapanyag vagy a késztermék minőség megőrzési idejét. Nagyon fontos adattípus, ugyanis a rendelet nem csak hogy év, hó, napot, de óra, percet is kér a rögzítés időpontjában. Kér szöveges beviteli mezőt, amit tetszőlegesen megszerkeszthetünk, illetve fontos az aláírás, aki a feljegyzést elkészítette. Az önellenőrzési naplókhoz kapcsolódó funkciók ütemezhetőnek kell, hogy legyen, és a felhasználó. Az automatizmusokat is kéri a rendelet, ez főleg a kritikus kontrollponton, ha nem megfelelőséget tapasztalunk, akkor kell egy intézkedést hoznunk. Ezt az intézkedést nem megfelelőségre szoktuk ugye rögzíteni, tehát a nem megfelelőségi jelentésbe meg kell határoznunk az intézkedésért felelős személyt, a határidőt. Fontos, hogy a rendszer figyelmeztetést küldjön, amikor a határidő lejár, akkor a felhasználónak küldjön egy figyelmeztetést. A határidő leteltéről a felettes vezető információval kell, hogy rendelkezzen. Fontos, hogy ezek az nem megfelelőségek fénykép készíthető legyen és csatolható, illetve az intézkedéseket követni ezen az automata nem megfelelő jelentés. Előírja a rendelet, és nagyon fontos az ütemezett naplók esetén, ha ütemezett kitöltést kérünk, például ha egy Tesco termék esetében óránként két szabvány tömegellenőrzést, akkor az ellenőrzésért felelős személynek figyelmeztetést küldjön a rendszer, hogy az óránként tömegellenőrzést meg kell csinálni, vagy mondjuk 6 óránként hőmérséklet ellenőrzést kell végeznie. Adatrögzítést egyszerűsítő támogató funkciók, ugye a fényképkészítés és feltöltés a rendszerbe, a szöveges formátum bevitele, illetve az aláírásnak a kezelése. 2023-as rendelet 2024. november 1-től éri, illetve hát javasolja jelenleg az adatrögzítést egyszerűsítő és támogató funkciókat, ez a GPS helyadatok rögzítés. Ez később, szerintem igazából ez azt fogja jelenteni a későbbiek során, hogy ne otthon, hétvégén a minőségvezetőt töltse ki a feljegyzéseket, egyéb ellenőrzési naplókat, hanem valóban a GPS koordináták szerint meghatározott a feljegyzések. Segítő funkció a QR kód és a vonalkód olvasás, ez szerintem majd későbbiekben a rendszerben a termék gyors beírását segítheti. Illetve fontos a grafikus ábrázolás, ez egy reklamációt rendelemzés, szabolt rendelemzés. A rendelet előírja, hogy az adatok gyűjtésére bármilyen multiplatform hívhatunk, ez lehet egy Android, egy iOS, egy Windows, vagy bármilyen webes felület. 2024. november 1-től kéri, ez az 2023-as rendelet, az adatmentést, adatszinkronizációt, tehát ha offline módban is rendszer képes legyen adatok gyűjtésére,
betekintésére, tárolására, és amikor internetes kapcsolat van, akkor automatikusan adatszinkronizációt indít a rendszer. Fontos a rendszer biztonság, ezt is előírja a rendelet, hogy képes legyen a rendszer detektálni és kezelni az egyes információs eseményeket. Ezen kívül fontos, hogy naplózza a felhasználók tevékenységét, a naplófájlok sértetlenségét kell biztosítania ennek az elektronikus rendszernek, adatok gyűjtését, kezelését biztonságos módon kell megoldania, és egy távoli elektronikus elérhetőséget kell biztosítani, ha a hatóság ezt. Ami nagyon fontos, hogy a digitális önellenőrzési rendszernek 3 alappillére van. Az éves önellenőrzési terv, amelyet évente külső-belső auditok igazolás megszervezésével készítünk, a mintavételi terv, melyet szintén évente készítettünk, eddig is el, és a kritikus kontrollpontok, ellenőrzési pontok, és itt foglalja a társaság az ellenőrzést. Nagyon fontos, hogy csak ezekbe és ezeknek a feljegyzéseibe szeretne a hatóság tekinteni és hozzáférni, nem a nyomonkövetésbe, nem a termelt mennyiségbe, vagy a gyár volumenébe, és nem a társaság árbevételi eredményére kíváncsi. Illetve pár képernyőképpel készültem, mert a SmartQM dobozos szoftverünk XSS moduljában már elkészített ellenőrzési rendszert. Például a mintavételi tervet úgy tudjuk elkészíteni, itt látszik a képernyőképen, hogy akár ivóvíz, akár higiéniai tisztaság vagy termék mikrobiológiai kémiai vizsgálatot megtervezni, akkor annak a vizsgálatnak a gyakoriságát, paramétereit be tudjuk állítani. Ütemezve van nálunk a késztermékek ellenőrzése is, 3 felületet biztosítunk, egyet a tömegellenőrzésre, egyet az érzékszervi ellenőrzésre, illetve a címke csomaganyag megfelelőségre. Amit a rendelet is kér, itt látható, hogy a késztermékről be tudunk vinni egy fényképet, ez a megfelelő készterméknek a fényképét jelöli, és amikor az adott ételt ellenőriztük és minősítettük, akkor mi magunk is tudunk az adott ételről fényképet rendszerbe feltölteni. Úgy készítettük el az XSS digitálisan ellenőrzési rendszerünket, hogy egy saját nyomtatványszerkesztő modullal egészítettük ki, ahol a saját nyomtatványainkat lehozni, verziószámmal, kiadási dátummal ellátni. Ahogyan a táblázatokat is elkészítjük, rendelkezünk lábléccel, fejléccel, törzsel, ezt előnézetben meg tudjuk nézni, és ha elkészítettük a saját nyomtatványsablonunkat, akkor ezek online kitölthetők a rendszerből. Ezek egyedi sorszámmal vannak ellátva, visszakereshetőek, Excelben bármikor le tudjuk tölteni, mentésre kerülnek, és amikor létrehozta ellenőrzést végző dolgozó, akkor a lezárás idejét, dátumát, órapercpontot rögzíti a rendszer. Illetve a mi rendszerünk tartalmaz egy speciális rendszerjogot, amikor a lezárt saját nyomtatványunkat egy bizonyos felhasználó, általában minőségi vezető, ezt felnyithatja, és véglegesítés előtt még akár módosíthatja. Készítettünk egy nagyon egyszerűen felhasználható mapparendszert, ez ugyanúgy néz ki, mint a Windows-ban a dokumentumkezelő. Itt feltöltési lehetőség van, mappákat, almappákat készíthetünk, itt feltölthetünk egy almappába bármilyen típusú fájlt, PDF-et, fényképet, Word-öt, Excel-t, bármit, és itt a kicsi ikonokkal láthatjuk, hogy milyen jogosultsága van az egyes belépő felhasználónak a dokumentumokkal kapcsolatban, és a hatóság, amikor belép, neki csak betekintést látható. Köszönöm szépen a figyelmet, és várom a kérdéseket. Köszönjük, Anikó, a bemutatót, és akkor ha esetleg Anikóhoz van bárkinek kérdése, akkor azt bátorítom, hogy a chatben most nyugodtan tegye meg. Ha pedig nincs, akkor elérkeztünk az utolsó prezentációhoz, és miután már az általam ígért 70 percből nem túl sok van hátra, így, így ígérem, hogy
rövid leszek, és megosztom én is akkor a prezentációnak a folytatását, és amennyiben kérdés merül föl, mindenki keressen bizalommal a már talált e-mail elérhetőségeken. Én az elején hoztam volna egy gyors felmérést, amit, hogyha a QR kódot beolvassák telefonon, akkor kíváncsi lettem volna arra, hogy ha már kibertámadásokról és kiberbiztonságról beszélünk, akkor kinek volt már tapasztalata akár azzal, hogy a Facebook vagy e-mail fiókját feltörték, vagy a bankkártya adatait ellopták. Esetleg nekem ismeretségi körömben van már olyan is, ahol konkrétan céget támadtak meg, akár a szerver oldalon, akár szoftver oldalon, és hát bízom benne, hogy sokan vannak olyanok, akik nem találkoztak ilyennel, de ha gondolják, akkor szavazzanak, és osszák meg velem a véleményüket, de itt most az idő rövidsége miatt én tovább ugranék, és átmennék arra, hogy a kiberbiztonság, mint olyan, miért lett fontos az elmúlt időszakban. Ugye az első a digitális infrastruktúra robbanásszerű fejlődése, teljesen átalakult a gyártás, a működés, automatizált termelés, váltirányítási rendszerek, illetve felhő alapú működés, a távmunka bejött, illetve a mobileszközöknek az elterjedésével egyre sebezhetőbbé váltak a rendszerek, amelyeket használunk. Az utóbbi időben rengeteg kibertámadás ért bennünket, akár zsarolóvírusokkal, vagy adatszivárgással, és már most nem csak a klasszikus nagyvállalatokat érintik ezek a kibertámadások, hanem a kisvállalkozások is, kis és közepes vállalkozások is célponttá váltak. Megjelentek az ukrajnai háborúval és az energiaválsággal azok a geopolitikai kockázatok, illetve a kritikus infrastruktúrák védelmének szükségessége, amely szintén okot adott arra, hogy foglalkozzunk a kiberbiztonsággal. És hát ugye ezekre a tényezőkre az Európai Unió válasza egy viszonylag összehangolt és kötelező szabályozás volt a tagállamokra. Az első NIS-2 direktíva, ami 2016-ban volt még egy önkéntesebb és egy lazabb végrehajtási joggal, illetve 22-ben már a NIS-2 egy kötelező és szankcionálható előírás, ahol a cél egy olyan ellenállóbb gazdaság és egy biztonságos beszállítói láncnak a megteremtése, amellyel mindenfél biztonságban érezheti magát. És hát ebben a vállalatok szerepe ugyanúgy, mint az ESG-ben is, a környezeti fenntarthatóságban is kulcsfontosságú, nem csak technológia, hanem üzleti és stratégiai kérdés is. És hát ugye az ennek való megfelelés az sok esetben versenyelőnyt is jelenthet, mert hát vannak olyan szabályozók, vannak olyan partnerek, ahol azok, akik nem tudják biztosítani ezt a fajta biztonságot, ők nem vehetnek részt. Sokat gondolkodtam, egyébként érdekes volt, mert hogyha áttérünk a jogi háttérre, akkor majd ott látni fogjuk, hogy mi az, ami összeköti ezt a három témakört, és hát majd itt is látni fogják, hogy az uniós jogszabályon és a hazai szabályozásokon kívül melyek azok az egyéb keretrendszerek, amelyek életre hívták a NIS-2 fontosságát. Ugye az uniós jogszabályok között a 2025 per 2055-ös irányelv, amely megfogalmazza a hálózat és információs rendszerek biztonságának magas szintjét biztosító intézkedéseket, illetve van számos olyan kiegészítő rendelet, amely ehhez kapcsolódik. A hazai szabályozásban a 24 évi 59-es törvény, mindig bajba vagyok a római számokkal, illetve az ehhez kapcsolódó összes olyan rendelet, amelyet itt felsoroltam, hogyha nem probléma, akkor ezeken most nem mennék végig. És itt a lap alján egy apróság, ami azt gondolom, hogy tényleg összeköt bennünket.
az egy olyan szabványosítási rendszer, az ISO 27000, amely az információbiztonsági irányítási rendszer, és visszahivatkoznék Viktor előadására, ugye ő a környezetirányítás és egyéb ISO rendszereket, és ha jól tudom, akkor az ISO 26000, ami az ESG kapcsán még szóba jött, illetve hát az ISO 22000, amely az élelmiszeripar szabvány előírásait foglalja magába, illetve hát itt az adatvételmi rendelet, a büntetőtörvénykönyv, illetve az információbiztonsági törvény, még azok a nem közvetlen előírások, hanem kapcsolódó jogszabályi környezet, illetve szabvány, amely megfogalmazta azt az elvárásrendet, vagy meghatározta azt az elvárásrendet, amit a NIS 2 törvény megfogalmazott. Milyen kötelező feladatok vonatkoznak az élelmiszeripari vállalatok számára, és egyáltalán miért az élelmiszeripari vállalatok? Ugye a törvény előírja, hogy 50 fő felett a szabályozott tevékenységek felügyeleti hatósága tartja nyilván azokat a szervezeteket, akik érintettek a törvény tekintetében, és két olyan kört kiemel, amelyet lényeges vagy fontos kategóriaként említ. Ugye lényeges körbe tartozik az energiaügy, a közlekedés, a pénzügy, a bankszektor, az ivóvíz, szennyvíz, digitális infrastruktúra, illetve a központi igazgatási szervek, illetve a fontos kategóriába került az élelmiszeripari előállítás, feldolgozás és forgalmazás is, és ezáltal válik kötelezetté az élelmiszeripari vállalkozások jelentős része is. Ugye az első határidőről már múlt időben kell, hogy beszéljünk, mert 2024. június 30-ával kellett volna bejelentkezni azoknak a vállalkozásoknak, amelyek 2024 előtt már működtek a szabályozott tevékenységek felügyeleti hatóságához, illetve ugye akik ezt követően jönnek létre, ott 30 nap áll rendelkezésre, hogy bejelentkezzenek a rendelet hatálya alá, és felügyeletként a hatóság ellenőrizze őket. Ugye számos szankció van kilátásba helyezve abba az esetben, ha nem történik meg a bejelentkezés. Egyenlőre még ugyanúgy, mint az önellenőrzési rendelet kapcsán nincs gyakorlat arra, hogy szankcionálják ennek az elmaradását, de nagyon fontos az például, hogy a vállalkozások együttműködési hajlandósága az adott hatósággal mekkora. Tehát én például itt javaslom azt, hogy ha egyes vállalkozások tartanak attól, hogy ők a kötelezettek körébe tartoznak-e vagy sem, és esetlegesen félnek a szankcióktól, van lehetőség állásfoglalást kérni a szabályozott tevékenységek felügyeleti hatóságától, és ez lehetőséget ad arra, hogy kvázi megkezdje ugye a folyamatot, de mégse essen még a kötelezettek köre alá, vagy körébe. Ugye az első lépés, miután bejelentkezett a hatóság, egy kockázatértékelés és egy gap analízis, hasonlóan az összes többi szabványhoz, ahol az aktuális gyakorlatot összevetjük az ISO 27000-es szabvány elvárásokkal. Ezt követően kell majd belső szabályzatokat elkészíteni, illetve aktualizálni, és ami nagyon fontos, hogy itt nem csak konkrétan a kiberbiztonsági esetekre kell fókuszálni, hanem hozzáféréskezelés, a munkaszerződések adatbiztonsági kiegészítése is fontos kell, hogy legyen. Ugye azt nem emeltem ki a legelején, hogy a bejelentkezésnél a cégadatokat, kapcsolattartókat, illetve a kiberbiztonsági felelőst is meg kell nevezni. Tehát itt már tulajdonképpen kialakul az a csoport, aki a kiberbiztonsági feladatokat ellátja hasonlóan egy élelmiszerbiztonsági csoporthoz. A következő határidő, ami viszont nagyon itt van már, 2025. augusztus 31, ahol az stfh.hu oldalon, tehát a hatóság weboldalán közzétett külső tanúsító cégekkel kellene szerződést kötni,
és ugye itt a következő határidő az majd 2026 lesz, ahol az első auditnak le kellene zajlani. Egyenlőre még nem nagyon tudja senki se, hogy ez hogy néz ki, illetve hogy milyen elvárások vannak, de uh, találgat mindenki, és hát ugye egyre többen keresik a megoldást. Fontos, hogy a beszállító és partner kapcsolatok megfelelőségét is biztosítsuk. Itt biztonsági klauzulák, SLA módosítások, illetve partnerauditok bevezetésére lesz majd szükség, illetve a szervezeti integrációt meg kell valósítani minden kulcsterületen, amely érintett. Ez a munkaügy, az IT, a pénzügy, igazgatás, marketing és értékesítés. És hát a vezetői felelősségvállalás és elköteleződés, amely talán az egésznek az alapja, mert hogyha ez nem történik meg, akkor se a felkészülés, se a nyomonkövetés, se az auditálhatóság nem tud megvalósulni. A compliance terv az tulajdonképpen az, amely megfogalmazza azt, hogy a cég képes biztosítani azt, hogy tudatában van annak, hogy milyen kötelezettségei vannak a hatóság felé. Megfogalmazza a belső teendőket a megfelelés érdekében, illetve koordinálja a szervezeten belüli munkát, itt a felsorolt szakterületeket, melyeket már korábban is érintettem, illetve ugye minimalizálja azokat a kockázatokat, legyen az jogi, vagy pénzügyi, vagy működési, amely egy-egy ilyen kibertámadás kapcsán felmerülhet. És akkor itt jövünk a képbe mi, egy szoftverfejlesztéssel foglalkozó cég, ahogy azt Anikó is bemutatta, melyben ő, mint minőségügyi tanácsadó, én, mint ESG, NIS2 és élelmiszeripari digitalizációs tanácsadó kínálunk olyan megoldásokat, amelyek alkalmasak arra, hogy ezeknek az elvárásoknak megfelelő rendszereket építsünk. Ezek felhő alapú megoldások, amelyek folyamatos szakértői támogatással képesek biztosítani a vállalkozások fenntartható fejlődését. És akkor én is hoztam egy vágóképet ebből a szoftverből, bár sok mi nem látszik belőle, de azért én mégis felsorolnám gyorsan, hogy melyek azok a megoldások, amelyek integrálódtak a mi vállalatirányítási rendszerünkben. Ugye termék és partneradatok rögzítése ESG szemléletben, tehát itt akár a széndioxid terhelésnek a mértékét, ennek a lekérdezését és az ezzel kapcsolatos kimutatásokat el tudjuk végezni, illetve az esetleges minősítéseket és auditokat tudjuk megfelelően rögzíteni a partneradatokba, ahol egy feladatkezelő segítségével ezeknek a folyamatos felülvizsgálatát és monitoringját végezni tudjuk. Munkaügyi adatok rögzítése tekintetében már a GDPR, az ESG és a NIS2 szemléletben alakítottuk ki a felületet, ahol a jogosultságok kezelése, a helymeghatározás, illetve a dokumentumok kezelése kapcsán olyan információk tárolására alkalmas a rendszer és felügyeletére, amelyek mindhárom eljárásrendnek megfelelően kerültek kialakításra. A kibertámadási vagy vészhelyzeti jelentés készítése, ami akár NIS2 szemléletben, akár pedig az önellenőrzési rendszer kapcsán a, a vészhelyzeti jelentés megvalósítására tökéletesen megfelelő megoldás. Itt pontosan a nézőkép a kiberbiztonsági jelentésnek a szerkesztését mutatja, ahol a támadás időpontját, jellegét, módját, az, hogy ki észlelte, tudjuk rögzíteni, és megfelelő adatok rögzítésével automatikus jelentést tud küldeni a hatóság felé. És amint már említettem, ugye a tanúsítványok kezelése legyen az akár ISO, BRC, vagy bármilyen egyéb tekintetben kiállított tanúsítvány, tökéletesen jól tudja a rendszer kezelni, az érvényességét felügyelni, illetve szükség esetén automatikusan bekérni a frissítéseket.
illetve a feladatkezelő rendszer, amely akár az önellenőrzés kapcsán, akár bármi más jogszabályi előírás kapcsán is olyan feladatkezelőket építettünk be, vagy olyan feladatkezelő modult építettünk be, amely alkalmas arra, hogy digitális asszisztensként szolgálja ki a vállalat működését. De én ennyit szerettem volna elmondani. Azt gondolom, hogy túl sok nem is fért már bele ebbe a néhány percbe, és nem szeretnék senkinek se a türelmével, meg az idejével visszaélni. Úgyhogy mindenkit arra bíztatok, hogy ha kérdése van, akkor akár e-mailben, akár az ismert elérhetőségeken keressenek bennünket. A smartqm.eu oldalon keresztül elérnek bennünket, illetve ugye a büroveritas.com oldalán keresztül pedig a Bureau Veritas munkatársait tudják elérni. Kérdésem lenne, hogy van-e bárkinek olyan jellegű kérdése, ami most esetleg közérdekű lehet, vagy fontos akármelyik eladóhoz, vagy előadóhoz, vagy résztvevőhöz? Mert ha nincs, akkor megköszönöm mindenkinek a figyelmet, és akkor köszönöm, hogy részt vettek velünk ezen a webináron, és hamarosan fogunk jelentkezni a következő előadás témájával. Köz... Oké, egy köszönet érkezett. Köszönjük És, szépen. és akkor a Köszönjük! e-mail címeken pedig ki fogjuk küldeni a felvételt és a linket.